Itt van nekünk szép kis kutya. Jaj, de szép vagy. Most akkor mi van? Hogy mit csinálunk? A kis hasával meghalaptál? Hát halapdál. Halapdál. Jó kis éles foga van. Nem fáj, de van foga már. Nem, tud fájósan, tudja. Van, esténként szokott a fájós alapással operálni. Majd most enni is fog, meg aludni is. De figyelj, milyen tényleg okos vagy. Ja, mert ő átszél, hát Daisy hiába. Hogy volt át? Daisy is áttél. Csak Daisy nagy azért. Jó, jó, jó. Most már te is jó. Igen, ez már játszás. Ez már játszás. Látod, milyen szép? Az a szabad meg kopsiát is meg kell szabolni. Kiszkutának kopsiátnak. Mi van neki? Húzd ki ezt a nagy kutát! Húzd ki! Hát az a kutyát kurva jó. Húzd ki ezt a nagy kutát! Ez te vagy, csak ilyen nagyra nőtt. Mert fotós. Az, húzd meg! Itt van falkincáj. Itt van neki falkincáj. Őt is simogass meg közben. Csak hogy nehogy. Már a Daisy. Ja, nem semmi. De Na, a Daisy elmegy már. Majd felveszem. Hát tényleg meg kell zabálni ezt a kutyát, sajnos. Daisy nem fogy már le ekkorára, az a baj. Hát, de majd kicsit visszafogyasztatod. De tényleg akkora, mint az anyja.